A két kapuk lánckapcsolásának kiszámítására egy egyszerű példát szeretnék megmutatni. Összefoglalásképpen azt tanultuk, hogy a két kapu karakterisztikák esetén, hogyha a lánc karakterisztikákat fejezzük ki, vagyis az U1, I1 mennyiségeket fejezzük ki a két kapu kimeneti feszültségével és áramával lánc referenciairány mellett, kifele mutató referenciairány mellett, akkor egy A1 lánc karakterisztikájú és egy A2 lánc karakterisztikájú két kapu lánc kapcsolása az egy A1-szer A2 lánc karakterisztikájú két kapuval helyettesíthető, ahol tehát az U1-I1 bemeneti kapuváltozókat az U2, I2 kimeneti kapuváltozókkal fejezzük ki úgy, hogy a kimeneti áramirány az kifelé mutat, és nem pedig befelé, mint a hibrid típusú karakterisztikák esetén. A példa a következő. Adott egy olyan két kapu, amelyben egy girátor R girációs rezisztenciával és egy ideális transformátor N az 1-es áttétellel van láncba kapcsolva. Határozzuk meg a lánc karakterisztikáját ennek a két kapunak, vagyis az összefüggést U1-I1 és U2-I2 között. Ez elemi eszközökkel is meghatározható lenne, azonban észrevehetjük, hogy ez a két kapu felbontható 2 darab két kapu lánc kapcsolására. Az egyik két kapu egy ilyen hárompólusú girátor, aminek a lánc karakterisztikáját nagy A gírrel fogjuk jelölni, a másik két kapu pedig ez az hárompólusú ideális transformátor, aminek a lánc karakterisztikáját AIT-vel fogjuk jelölni. Számítsuk ki ezt a két karakterisztikát, és ez megvan, akkor a kettő szorzatából meg fogjuk kapni az eredő két kapunak a lánc karakterisztikáját. Kezdjük a girátorral. Itt külön felrajzoltam ezt a hárompólusú girátort, mint egy két kaput, úgyhogy az IA, IB, UA, UB mennyiségeket vettem fel, hogy ne keveredjen a jelölésrendszer az U1, U2, I1, I2 mennyiségekkel. Hát most az UA, UB, IA, IB mennyiségekkel fogjuk kifejezni ennek a két kapunak, mint vezérelt két pólusnak a karakterisztikáját. Ugye a karakterisztika azt mondja, hogy az UB az egyenlő R-szer az IA, és az UA az egyenlő mínusz R-szer a szekunder kapun befelé folyó áram. Most a szekunder kapun befelé folyó áram az valójában a mínusz IB, hiszen az IB kifelé folyik, tehát R-szer mínusz IB a befelé folyó áram. Ez tehát ennek a girátornak a karakterisztikája, és ha ezt átrendezzük, akkor a lánc karakterisztikához szükséges formát könnyen megkaphatjuk. A második egyenletből ugyanis UA egyenlő R-szer IB, és az első egyenlet átrendezésével pedig IA egyenlő 1 per R-szer UB, vagyis az A girátor lánc karakterisztika, ebből kiolvasható, ugye nullaszor, tehát az UA-IA, az kifejezhető úgy, hogy nullaszor IUB plusz R-szer IB, ez az első sor, és az IA az egyenlő 1 per R-szer UB plusz nullaszor IB. Ez tehát ennek a lánc karakterisztikája. Hasonlóan az ideális transformátor esetén is felírhatjuk a karakterisztikákat, nevezetesen, ugye ez egy N az 1-es transformátor, vagyis az UA az egyenlő N-szer az UB, és az IA az pedig hát mínusz 1 per N-szer a szekunder oldalon befelé folyó áram, de az valójában mínusz IB, mínuszszor mínusz az plusz, vagyis itt egyszerűen 1 per N-szer IB fog állni. Vagyis ez alapján az AIT lánc karakterisztika azonnal kiolvasható, hiszen most UA és IA van kifejezve, az N-szer UB és nullaszor IB, valamint nullaszor UB és 1 per N-szer IB az IA-nak az alakja. Ez tehát az ideális transformátor lánc karakterisztikája. És az eredő karakterisztika
előállításához ugye nagyon fontos, hogy megfelelő sorrendben, tehát olyan sorrendben szorozzuk, ahogy a két kapuk egymás után vannak kapcsolva. Először a girátor, majd az ideális transformátor, ezért A girátor szorul A ideális transformátor. Ezt a két mátrixot kell összeszoroznunk, ami a mátrixok alakja miatt nagyon könnyű feladat. Az eredő karakterisztika 0, R per N per R és 0.